Sziasztok, Bianca vagyok, a Kovász Tündér, üdvözöllek titeket a csatornámon. A mai videóban az Ankarstrom dagasztógépet fogom kibontani, és az első használat közbeni tapasztalataimat megosztani veletek. Fél éves utánajárás és véleményolvasgatás mellett tettem le a voksom erre a gépre. A cég 1940-től gyártja ezeket a gépeket, így van némi tapasztalatok, úgy gondolom. A gép gyártása a Svédországban elhelyezkedő Ankarstromban történik. 7 év garanciát adnak a termékekre, a dagasztógép teljesítménye 1500 Watt, a rozsdamentes üst 7 literes és 5 kg tészta dagasztására alkalmas. A fő szempont nekem a nagy teljesítmény volt, és hogy fém alkatrészekből álljon a gép, nem műanyagból. Nem olcsó gép, de én hosszú távú befektetésként néztem, mert mindenképp egy minőségi, hosszú távon működő, univerzális konyhai robotgépet szerettem volna vásárolni. A gépet én Franciaországból hozattam el kint élő ismerősömmel, mert így hamarabb készhez kaptam, és mellesleg olcsóbb is volt, mint itthon. Nagyon könnyű összerakni a gépet, egyértelmű mindennek a helye. Egyáltalán nem hangos szerintem, ezelőtt egy Bosch gépet használtam, a sokkal hangosabb volt. Az alapcsomagban benne van a robotgép, a 7 literes rozsdamentes acélkeverő üst, kétféle dagasztókar, a spirálkampó és a gyúróhenger, egy tésztaleszedő spatula, egy 3,5 literes műanyag keverőtál, dupla habverőszár, dupla keverőszár, egy krémspatula és egy műanyag fedél, ami megakadályozza a tészta kiszáradását. Lehet a géphez plusz alkatrészeket vásárolni, így egy széles körűen használható univerzális robotgépet kapunk. Például húsdaráló, kolbásztöltőfejjel, passzírozó, apró süteménynyomó, reszelő, tésztakészítő tárcsák, turmix, citrusfacsaró, gabonamalom, műzlimalom, zöldségszeletelők, tésztanyújtó, tésztavágó, széles metélt, vékony metélt, spagetti és fagylalt készítő. Ezekből jó párat meg fogok venni én is a géphez, és később be fogom ezeket is majd mutatni működés közben. Először mindig a nedves hozzávalókat kell beleönteni az üstbe, és utána a száraz hozzávalókat, pikpak szépen kidagasztja a tésztát. A piacon a többi géphez képest a nagy különbség, hogy ennél a típusnál maga az üst forog, nem pedig a dagasztókar. A gépen található 2 szabályzó gomb, a bal oldali a bekikapcsolás és időzítő, a jobb oldali a sebességszabályzó, ezzel állíthatjuk a gép fordulatszámát körülbelül 40 és 190 fordulat per perc között. Megtalálható az alapcsomagban egy dagasztókampó és egy dagasztóhenger, így a tészta mennyiségének és sűrűségének megfelelően ki tudjuk választani a dagasztáshoz legalkalmasabbat. Van még a csomagban egy nagyon praktikus, hosszúkás spatula, amit ha a gépre rögzítünk, nem ragad fel a tészta a tál oldalára. Kipróbáltam a habverőt is, végezte a dolgát, ahogy kell, pár perc alatt csodálatos kemény habot kaptam. Ezek voltak az első tapasztalataim a gépről, majd hosszú távon is be fogok róla számolni, egy biztos, ez a gép egy álom, én már most imádom. Tetszett, ne felejtsetek el feliratkozni, lájkolni és kommentelni.